Az itthon kevésbé ismert filmalkotásokkal gyakran megtörténik, hogy csupán egyetlen, megdermedt és megcsontosodott interpretációs lehetőségük marad meg a köztudatban, és más, ezektől akár jelentősen eltérő, valamint szabadabb vagy egyenesen unorthodox olvasatuk már aligha kerül elő. Mintha idővel bezáródnának az értelmezés lehetőségei, pedig éppen hogy ennek ellenkezőjére számítanánk. Például Szomjas György 1970-es Nászutak című filmjét többnyire a szocializmusból való elvágyódás és a kelet-nyugat ellentét felől értelmezzük, a benne megjelenő nemi szerepek, valamint az azok közötti viszonyok rendre a háttérben maradnak. De másik példaként Mészáros Márta örökbefogadását a rendező szándékától állítólag eltérően szinte csak is feminista filmként aposztrofáljuk, és egyéb társadalmi, politikai vagy kulturális dimenziói nem bizonyulnak elég izgalmasnak ahhoz, hogy újra tárgyaljuk őket, csak hogy két Zolnai Pál filmjével rokonalkotást említsünk. A hazai diskurzus felszínen tart számos olyan alkotást, amelyek egyébként ma már kívül esnek a mainstream közizlésen, de hajlamos be is zárni azok értelmezési lehetőségeit. Ennek okai több mint valószínű, hogy egyfelől az oktatási rendszerünkben tanított, évtizedek óta változatlan, úgynevezett elemzési módszerekben, valamint a mindenkori politikai fennálló nyelvi szabályaiban és még inkább megszabott nyelvi határaiban keresendők. Zolnai fotográfiája ilyen szempontból is különleges helyzetben van. A vizuális kultúra szakmai közegében népszerű, de nem vált sokszor újra elővett kultfilmé, viszont a benne felmerülő mediális és képelméleti kérdéseiről mégis közismert. A film ezen dimenziói valóban érdekfeszítőek, és adott esetben meghaladják koruk mainstream fotográfiával és filmmel kapcsolatos felfogásait, viszont ezáltal beszédes módon más interpretációs rétegei kikerülnek a fókuszból. A beskatujázhatatlan fikciós dokumentumfilm a média elméleti szempontból érdekes kategóriájába záródott. Pedig a film egyik első, a Filmkultúra című lapban megjelent kritikájában Lázár István a formai jellegeken, a fotós és a retusőr, illetve a kép és a valóság közötti viszony problémáin túl sokkal hosszabban időzik a film pszichológiai és szociológiai vetületeinek megértésén, a mórici boldog emberek és barbárok együttélésén, a sanyarú sorsokon, a silány ízlésen, és nem utolsó sorban a film brüggeli naturalizmusán. Természetesen a 70-es éveknek megfelelően csak az nem kerül szóba, hogy mégis milyen történelmi helyzet, és még inkább milyen vagy melyik politikai rendszer az, amely színhelyiül szolgál mindezeknek. De az is több mint lehetséges, hogy a fotográfia és a film saját belső mediális dinamikái okozzák ezt az analitikus fakulást. Roland Barthes így fogalmaz: a fotográfiában a dolog sohasem metaforikus értelemben van jelen, és az élőlények sem metaforikus értelemben élnek. A fotó mozdulatlansága ugyanis mint egy eredménye két fogalom, a valóság és az élő visszás keveredésének. Amikor a fénykép azt tanúsítja, hogy a tárgy valóságos volt, és csalafintán azt mondja, hogy most is élő, ezt azért teheti, mert mi nagyon nagyra tartjuk, szinte örökértékűnek a valóságot, de ugyanakkor azzal, hogy ezt a valóságot a múltba száműzi, azt sugallja, hogy már halott.